Sziasztok csajok! Gondoltam, hozok nektek egy videót arról, hogy hogyan is kell elképzelni végtérést, ezt az egész 4-es ShapeX-et, ugyanis elég szép kis mókuskerékben mozogtunk mostanáig, de vége lesz a sulinak, az ovinak, és kezdődnek a nyári szünetek, kezdődnek a nyaralások, kezdődnek a fejvesztve menekülések, úgyhogy jöttem egy kicsit átismételni veletek, hogy végtérés mi az, amit én szeretnék ezáltal nektek, itt a puskám amúgy, ezáltal egy kicsit nektek üzenni ezzel a programmal még. Ugye tudom, hogy mindig mindenkinek csak az a célja, hogy most gyorsan még le kell fogyni. Már most ez annyira nyáron, nem mondom, hogy nem megy, de sokkal nehezebb. Ugye meg van engedve egy picit sokkal több minden, pontosan azért, hogy a mentális egészségünknek sokkal fontosabb az, hogy tudjunk haladni, mint sem az, hogy mindent megtiltsunk. Nagyon sokat gondolkoztam azon is, hogy hogyan tudnám azt megcsinálni, hogy ne legyen, vagy csak 2 hetente legyen check-in. Egyelőre még nem jutottam dűlőre, nem találtam meg a megfelelő módszert erre, de igyekszem. Bárki, aki úgy gondolja, hogy triggereli a mérleg, szóljon, és akkor nem küld check-int, csak privátban beszélgetünk. Nagyon-nagyon fontos dolog lenne például bicsi-pocsi, csak itt a macska is, és szia cicikém. Nagyon fontos lenne az, hogy amúgy azt tudatosítsuk magunkba, hogy nem tud a mérleg folyamatosan mindig lejjebb menni. Ugye volt egy videóm, ahol a menstruációról beszéltünk, meg a mérlegelésről, és hogy amúgy nagyjából 2 hét van az egész hónapban, amikor a szervezetünk velünk együtt működik. Na már most ez nyáron hatványozottan jön minden, amivel nem is lenne nagyon probléma, hogyha nem vennétek nagyon a szívetekre. Tudom, hogy én kérem a check-in, de én azért kérem a check-int, hogy tudjak rólatok, plusz így legalább a heti egy kötelező beszélgetésünk megvan, mert amúgy nagyon sokan nem írtok, vagy nagyon sokan nem írtok a csoportban sem, tehát hogy nem tudok rólatok, így pedig azzal, hogy én visszaküldök nektek egy heti egy check-int, ezzel pedig le vagyunk tudva a minim beszélgetésről. Jó, szóval még mindig keresem. Bocsi a türelmeteket, köszi! Na és amúgy, hogy vagytok, Mizu? Nem értem, hogy miért nem találom. Na, mindegy. Akkor puska nélkül. Ez van, így jártam. Megvan. Na, jó. Szóval kezdjük ott, hogy ugye nagyon sokszor elmondtam azt, hogy jönnek a nyaralások, vagy kezdjük inkább, amit mindig is mondtam nektek. Nem ettem le magam kivételesen, pedig amúgy mániám. Na. Mindig is, ugye sokszor mondtam azt nektek, hogy ha elmegyünk egy esküvőre, akkor nagyon fontos lenne az, hogy tudatosítsuk magunkba, hogy ott, oké,
eszel, iszol, hazajössz, és nincsen már több. Nincs az, hogy még másnap megeszem a kis sütikét, nincs az, hogy másnap még rendelek valamit, hanem csak az van, hogy másnap felkelek, és megcsinálom a kajámat. Ott egyél, igyál, egészségedre, nem mérünk, írod a check-inbe, hogy ez volt, nincsen semmi gond, normális, de azt kéne megérteni, hogy nagyon sok minden függ attól, hogy okokozat. Tehát, hogyha én folyamatosan mindig megengedek magamnak valamit, akkor az lesz a vége, hogy a mérleg az nem barát. De sajnos még a ruhát sem biztos, hogy barát lesz. Viszont, hogyha én megértem azt, hogy nincsen semmi probléma, elmegyek egy esküvőre, megeszem, megiszom, amit megszeretnék, jól esik, véré válik, rendben, nincsen semmi gond, és hazajövök, másnap megeszem a kis kajámat. Rendben vagyunk. Ugyanígy vagyunk a nyaralásokkal. Elmegyek egy nyaralásra, elmegyek egy all-inclusive-ra, elmegyek egy bárhova. Persze én nem azt akarom, hogy amúgy ne egyél semmiből, mert aberrált dolog, hogy azt mondod, hogy elmész, de amúgy az se lehet, hogy volt egy Schubert Norbi Rubin Trékás poén, hogy elment a vendégemnek a barátnője Rubin Tréka táborba a férjével, és plusz 4 kilóval jöttek haza, csak azért, mert unlimited volt a péksüti, nem, attól meg cukormentes, attól meg bármi, nem, de jó, eltértük a tártól. Egyszerűen csak azt kellene tudatosítani magunkba, hogy nem mindegy, hogy egy hónapból elmegyünk 7 napot nyaralni, és akkor ott van egy balansz. Ugye írtam az e-bookba is, hogy van egy ilyen balanszmód, és van, amikor visszatérsz. Ez a minimum system, amit én is említek az e-bookba, az lenne, hogy nem kell 120%-on pörögjél mindig, de nem engedheted, hogy kifusson alulad a talaj. Tehát, hogy valahogy meg kellene találni elmentem, visszajövök, oké, nincs semmi probléma, ott folytatom, ahol abba hagytam. Nem keresek még kibúvókat, nem eszem meg azt, ami még van a hűtőbe, nem eszem meg azt, amit még pakolt a kanyóség, hanem fogod magad, és megcsinálod a kis kajcsidat. Hogy az egy lipia pizza? Legyen, nincs semmi probléma. Nem kell nagyon fancy dolgokba beleképzelni a dolgokat. Egyszerűen csak, hogy elmész egy nyaralásra, lehet kérni omlettet, 0 olaj, vagy lehet kérni tükörtojást jól meg sütve olajba, vagy lehet kérni bundáskenyeret, vagy lehet, nem is a bundáskenyérről van szó, meg nem is arról, hogy amúgy soha ne lehetne semmit, hanem arról, hogy amúgy nyaralás alatt is nem muszáj degeszre egyen magam süteménnyel, nem muszáj egyél, de nem muszáj mindenből is csak azért, mert all-inclusive, vagy mindenből is csak azért, mert lehet. Ha jól esik, természetesen oké, edd meg, rendben. Hazaértél, vissza mozgásba. Nagyon sokan még mindig nem edzettek, és amúgy nagyon fontos lenne az, hogy tudatosítsa magába mindenki, hogy az ember sportolásra van teremtve. Az ember, annyiszor mondtam már ezt, mamutot vadászott. Nem arra van teremtve, hogy 8 órát üljön abba az irodaszékbe, nem arra van teremtve, hogy beüljön a kocsiába és elvezessen az irodába, nem arra van teremtve, hogy leüljön este a kádban, a kádban Netflixezni, az ágyban Netflixezni, hanem arra, hogy levadásza, megharcoljon azért a kajáért, amiért mi csak bemegyünk a Lidlbe, leveszünk a polcról, és megsütjük és megesszük. Tudom, hogy mindenki azt hiszi, hogy aberált már ez, hogy ennyire próbálom súlykolni a sportot, de én nem élsportolókat akarok nevelni, én csak átlagos embereket akarom megtanítani arra, hogy a mozgás lételem.
leteheted a kocsit, és elsétálhatsz a munkába. Az első 1 hónapban még ez is kardió. Elmehet biciklizni a gyerekkel, annyira sokan elkezdhetek biciklizni, annyira szuper dolog, hogy a gyerekeket is bevonjátok. Én tudom, hogy aki édesanyja, az úgy érzi, hogy elveszi az időt ezzel a sporttal, de von be, menjetek el együtt, rollerezzetek, biciklizzetek, szaladgáljatok, ugrókötelezzetek a gyerekkel, bármi, ami közösen túrázatok, menjetek ki Félixbe, menjetek ki a pályi erdőbe, bármi, vagy zombázatok otthon a tévén. Tehát, hogy effektív bármibe bele lehet vonni a gyerekeket is, hogyha ez lenne az oka, amiért nem szeretnétek, vagy nem edzetetek eddig. Oké. Az extra gyümölcsöt megbeszéltük. Amúgy én szeretném tudatosítani mindenkibe, hogy amit mondtam a videó elején is, hogy tudom, hogy mindenki fogyni szeretne, de ne felejtsük el, hogy ez a nyár, vagy a nyári program, vagy a nyári programok, mert a következő is ilyen lesz, nem feltétlen a fogyásról szól. Egy picikét kell tudni lazítani is. Tudom, akarni kell, meg tenni kell, meg nem is azt akarom mondani ezzel, hogy nem kell fogyni, vagy nem lehet akarni fogyni, vagy nem lehet fogyni, vagy nem fogtok fogyni, hanem csak pursi szimplu az, hogy kell tudni egy picit, ugye a balanszmód arról is szól, hogy élvezed az életet. Hogyha te soha semmit nem engedsz meg magadnak, akkor abból hol van a balansznak a másik oldala? Mert mindig csak a nem, és akkor az már megint nem egy balansz. Igazából azt tudom mondani tényleg, hogy nagyon fontos az, hogy újra lapozzátok az e-bookot, mert én szívesen jövök nektek videókkal, sőt készülök a Facebook csoportba egy Q&A-jel is, ahol tudtok tőlem kérdezni, vagy mindenki a Facebook csoporton belül, és minden egyes hétvégén hozok rá egy videós választ, de tényleg itt annyira igyekeztem leírni, megfogalmazni, úgy átadni az e-bookba a dolgokat, hogy cheat meal újra gondolva, nyári stratégia, balansz, hogyan vidd végig ezt az egész nyári programot, mit csinálj egy esküvő után, mit csinálj egy nyaralás után, mert ugye ez hosszabb idő, hogy annyira taglaltan és annyira részletesen tudom ezt elmondani leírva az e-bookba, hogy kár lenne mindig csak egyszer elolvasni, vagy egyszer sem. Úgyhogy, ha bármikor úgy érzed, hogy elakadsz, lapozd fel az e-bookot, írj nekem, itt vagyok, írj a csoportba, itt vagyunk nektek. Picit élvezzük is az életet, picit edzünk is, picit együnk is jól, picit találjuk meg a balanszt, mert a nyár az erről fog szólni. Lehet fogyni, fogunk fogyni, formásodunk, edzés, de az éremnek 2 oldala van. Nagyon-nagyon-nagyon sok puszit küldök nektek,